Ugye, itt vagyok. Működik. Azért nézek arra, mert ott vagyok, és nem itt. Pici kamera van, de tényleg actually egy pici kamera. Azt nem használod. Vedd vissza a másik laptopot. Ezt akarja összebaszni, hogy majd ő ezen fog billentyűzgetni. Ricsa, lerántasz valamit, eltöröm a karod. Eltöröm. Hát elsősorban kezdjük a gépkibontással, és mutogatok majd nektek a kamerába dolgokat. Nem lesz Fortnite Dance. Köszönöm szépen mindenkinek amúgy, hogy itt van, remekek vagytok, királyok vagytok, és köszönöm a támogatásokat. Nice. Köszönöm szépen Palédia 30 eurós támogatást. Így már a live majdnem 7 órát fog tartani. Még most kezdtünk. Már 7 óránál, és mutatom akkor, hogy mi is az a set. Ki számítna erre, bazd meg, de ki számítna most komolyan? 10 plusz. Hány centi, Ricsi? 21 centi széles, és 19 centi magas. Itt írja hátul amúgy. Ezt fogjuk összerakni, gyerekek, reggel. Itt egész este építeni fogok, basszus. Hát kezdjünk akkor gépet építeni. Én azt mondom, jelen pillanatban kiveszem a videókártyát, aminek megvan a helye. Bassza meg az Isten, nem tudom. Hogy vagytok? Eme szép nap sütötte délelőttön. Mindenki. Képszétszedés első dolog. Geci nehéz lenyomni a PCI Expressnek a tartóját. És fájni fog tőle az ujjad, megjegyzés. Erre fog használni egy darab fát. Ez nagyon, nagyon professzionálisnak néz ki, viszont nem tudja eltörni az alaplapot. Mint a csavarhúzó, mint amikor múltkor belejtettem. Az nem tett jót neki. Olyan szép az Asus ROG logó. És így néz ki, skacok az egész. Ez itt micsoda? Ó, ez itt nem jó tud. Szóval gyerekek, ez itt a proci hűtőmnek egy eleme. Na jó, vegyük ki a cuccot. Kicsit jobban tudom. Ventilátor, gyere ki! Noctuának van egy ilyen nagyon kedves szokása, gyerekek, hogy olyan szinten úgy tervezik meg a ventilátorjaikat, hogy ez a szar, meg ez a szar vágjon, mint a kurva élet. És én ezt nem szeretem. Ezt levesszük, jó. Veszem a másik Noctua ventilátort is. Aztán az alaplapot el kell távolítanom ebből a gépházból. Szia, Amadea! Hát igen, Amadea, már 8 óránál állunk, ami azt jelenti, hogy hozzá kell adnunk plusz egy órát, Ricsi. Az azt fogja nektek jelenteni, hogy nyereményjáték kerül. Azt, ami történik, hogy Jesus motherfucking Christ! Közben én itt csavarozom kifele a proci hűtőmet, ezt a Noctua NHD14-et, és itt a proci hűtő tökéletes állapotban, még nem is retkes. Milyen szép tiszta. Magát a processzort benne hagyjuk a socketben, ezt megfelelően zár. Veszem a RAM-okat, mert most tesztelgetve voltak a RAM-ok. Jelen pillanatban egy nagyon cheap RAM szettet használok, és Corsair Vengeance 2400-es másik párja, meg egyetlen egy darab HyperX 16 GB-os, mivel Ajdusnak ajándékoztam a többi Corsairem, ezért én most ezt fogom használni. Jaj, de mozog az alaplap. Pörögjenek, skacok, az animált hype-emótok, subu. Én úgy látom, hogy ki lehet venni az alaplapot. Ha ezt az alaplapot kivenni innen, most minden sufni designer örömét fogja benne lelni, mert hogy minden egyes foglalat hibás. Szóval egy rémálom lesz, kacok, kiszedni. Nem bírom már épp észre. Daci üzeni, Ricsi, hogy egy isten vagy. Beesett a Noctua ventilátor a gépbe. Szépen kivesszük, skacok, itt a káoszból, így. Still nem tudok kiszedni egyetlen egy csavart se, Ricsi. Közben kiveszem innen az Isten. Látod, mi jön kifele. Minden szarok lassan, hogyha így haladok. Olyan stabil a bitrate, mint a mentális egészségem. Skacok, ez a setup életem munkája, szóval minden is meg van csinálva úgy, hogy én akartam. Az fog történni, hogy mindenki hallja és lássa és tudja, pörögnek itt a minden is, akkor elérjük a 12 órát, ami megint plusz 1 óra, szóval most 2-t kell hozzáadni. Beszéljük meg, bal, itt legszélül kell nyomul egy... Hol? Itt. Örült megfogni, Ricsi?
meg tudod fogni, akkor jön kifele az alaplap vele. Ez nem egy prova. Keresem. Akkor itt legalul. Ó, várjál, kiemelkedett az alaplap. Fent kell, itt fent, ezt itt tekerd meg, ezt itt fent tekerd meg. Nem mit Ricsi. Tekerd, próbálj, nem tudom. Ilyet ne csinálj, mert beszarok! Abszolút csak tipre nyomom oda, hogy ott a savarhely. Várj, nem lát, bazd meg! A életbe! Látom! Műtét folyik! Tényleg műtét, bazd meg! Műtőlet? Kavarom kifele. Basszus. Na jó, Ricsi, engedd el. Elment a csavarhúzom! Ezt most orvosolni fogom. Hát, hogyha én fogom meg, akkor tudom, hogy mit fogok. Ricsi, hogyha megfogod a faszod, akkor tudod, a faszodat fogod, és nem másét. És el is engedte, ahogy mondtam. Ki tudtuk venni az alaplapot, kacok. Hangos lesz. Nincs annyi erő bennem, hogy leszedjem. Egy 5-ös hype train, az azt jelenti, hogy 2 órát kell hozzáadnom most. 12. Oké, azt hiszem lesz egy fails videó. Azt hiszem valaki össze fog hozni egy ilyen fails. Ott a Ricsi. Akkor ez a gépház mehet itt alvóba. Ez mehet úgy hátra. What's up here? What's up here? What's up here? Rosszul volt felfóliázva az oldala. Aquaris. Dupla oldalú scotchot. Oldalú ragasztóval van feltéve, szóval le kell szednem a dupla oldalát, te bassa meg. Ricsi kézremegés. Gyerekek, most berakásért következik. Rakjuk már be azt a tápot. Ez előről megy be. De hogy nem szép lesz, megoldom. Menj már be a lyukba! Itt nyomom, geci, azt még meg se nyekkem. Oké, elnézést kérek, ez kicsit túlságosan túl sok szexuális élvezetet tartalmazott magában. Most már van egy súlya. De van egy kinézete is. Gombra kapcsol. Kinyitjuk. Gondolkozom, hogy a táp mennyire fog melegedni. Mi? Baby oda vagy ide kell bekerüljön. Mozgatja a levegő a fejét. Juhu! Tippeljetek, ebben milyen proci van. Olyan számítós nem? Olyan számítós, de. Számítós. És kacok, akkor úgy néz ki, hogy újra pasztázunk egy videókártyát. És megkapod ezt az Nvidia nem paszta. Ezzel nem volt paszta, bazd meg egyáltalán. Pillanat, küldött tájúsi képet, ezt most le kell csekkolnunk. Hóember! Értitek, nem a streamet nézni, hanem hóember. Én úgy érzem, hogy addig legyetek türelmemmel. Egy pillanat is hozok valamit. Meg nincs semmi baj ennek a hárnak. A rohadt életért nem átenni egy ventilátor foglalatot? Hogy építené meg az anyjának a seggét még egyszer a kurva anyja. Húzz meg! Adogattyú széjjába, hogy kurva kibaszott anyjáért nem tudott tenni erre még. Komolyan. Ez nem tudom.
Jövök mindjárt, addig Ricsi ide jön nektek szórakozni az óvodában. Na, és kacok, nézzünk egy tesztindítást. Egy minden. Egy minden. Ennyi. Ennyi, gyerekek. Második gép is működik. Amúgy kapott egy jó súlyt. Kapott egy jó súlyt, tehát így nem tudom, hogy orr nehéz valamiért. Na jó, megnézzük, hogy bekapcsol-e. Ez baszik bele, el is lehet ejteni. Hogy volt egy felől?